ház előtt, melyik útra lép, komoly most a tét. Peti áll a ház előtt, szíve jobbra húzza őt, balra van az iskola, esze súgja, menj oda. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, hát ha lesz, ki megszánja őt. Reggelt kívánok mindenkinek! Évnyitó ünnepségünk kezdetén közösen énekeljük el a himnuszt. Figyelemmel, egyedik osztályosok műsor. Szünetelni bőr, iskolai csengetés. Lopva még itt bolyong a nyár, a fák és a házsorok között, ám az iskola nyitva már, a sok és új ruhába öltözött, a sok-sok pad, a fal, a tábla, és friss az ablakok virága. Újra összegyűjtünk. Az újra összegyűjtött osztály, a napsütötte sok gyerek, a sok-sok arcunk felleni. Sorolva az emlékeket, ki erre járt, ki arra volt, a sok emlék szinte dalott. Szép volt a nyár, a víz, a rét, a játék és az utazás, ott rezdül a hangjukba, még a nagy élmény, a nyaralás. Csipognak mind a madarak, zsibong tőlük a tanterek, de csicset lesz egy perc alatt, ha a tanítójuk megjelen. Igen, a tanító belép, és megkezdődik a tanít. Árvad a nap, bágyat száll a napsugár, levelekkel együtt elfárad már a nyár. Összecsomagolja mindenhol mi jár, a sok jó időt, a fürdőruhát. Emeli karját és sípjába fúj, elég volt kispajtás, ezen túl tanulj. Virágok helyett nyit már az iskola, sarkig tárva barna kapuja, ég helyett a tábla, park helyett a pad, hív a szelidőzben, érezd jól magad, és a havas télben a napsugár helyett tudás fényei melegítenek. Erdő szélén áll a tábor, ijú-jú-jú-jú-jú, ebéd készül a javában, hopp-hoppodálé, hopp-hopp-hopp, kifutott a krumplileves, ijú-jú-jú-jú-jú, helyre szakács lesz leneves, hopp-hoppodálé, hopp-hopp-hopp, tele lábas, tele fazék, ijú-jú-jú-jú-jú, megismerünk, ha odaég, hopp-hoppodálé, hopp-hopp-hopp, megmosdatunk szilvalében, ijú-jú-jú-jú-jú, megszállítunk a levélet, hopp-hoppodálé, hopp-hopp-hopp, porszorút is adunk néked, ijú-jú-jú-jú-jú, ha máskor jobb elég készül, hopp-hoppodálé, hopp-hopp-hopp. Kezdtei Zoltán első osztályosok. Mikor először mennek iskolába az első osztályos kisgyermekek, illatot hét a zöld minden virágok, ha merre lépnek dalok csengnek. Mikor először mennek iskolába, szívükben bűvös állított terem, kitárul végig a mesék világa, hol betűk nyílnak kéklő tengeren.
Mikor először mennek iskolába, és izgalmukban könnyük megered, a kicsinyeket féltő gonddal várja a tanító a gyengét szeretet. Mikor először mennek iskolába, nekik köszön a szeptemberi ég, őket kísérik aranyfényben állva a szőlőfültel terhes venyigék. Mikor először mennek iskolába, a tücsök tüzes friss nótábokkal, mind hevesebben szól a citerája, megsimogatja hajukat. Mikor először mennek iskolába, a kerekföldön öröm suhan át, új világ küldi fiúra és lányra a reménység szüntőkre sugarát. Szó az azt jelentette, hogy megkezdődött a tanév, nem a mi óránk romlott el, hanem a csengő automata szedett össze 3 percet a nyári szünet alatt. A beprogramozás ugye úgy történt, hogy szeptember 1-én megszólal, vártuk 8 órakor, és 8-10-kor van csengetés, ugye a 0. óra, akik régek óta ide járnak, tudják, hogy mit jelent, hát majd korrigáljuk ezt a beállítást. Még egyszer szeretettel és tisztelettel köszöntöm az összes megjelentet, kedves szülőket, diákokat, pedagógusokat, és külön szeretettel köszöntöm az első osztályos tanulókat, akik még az óvónéni és a tanítónéni kíséretében jöttek át az iskolába. Szerintem azért ismerős ez az udvar, mert a óvoda udvara itt van mellettünk, úgyhogy sokszor átnézegettetek ide. Higgyétek el, hogy ez sem lesz kisebb élmény, mint az óvoda, egy picikét talán kötöttebb lesz. Remélem, hogy a gyerekek, pedagógusok kipihenték magukat a szünetben, talán a szülők is tudtak annyi szabadságot kivenni, hogy a gyermekekkel közösen elmenjenek egy kis nyári szünetre, vagy pedig, ha nem is országjárása vagy világjárása, de együtt voltak a gyermekekkel, mert higgyék el, a család feltöltődésében ez nagyon sokat számít. Sikeresen lezajlott az iskola által szervezett 2 tábor, a hagyományok, immár több éves hagyomány szerint az őrségben volt mind a 2 kézműves tábor Szőcén, és egy kerékpáros sporttábor Szentgyörgyvölgyön tartottunk. Nagy változások kezdődnek ettől az évtől, de igencsak átmeneti időszak lesz, és igencsak bontatottan. A gyerekeknek azt mondom, és a szülőknek is, hogy az egyetlen konkrétum, amit tudunk, hogy a mindennapos testnevelést meg kell valósítani az első és az 5. osztályban már, ami minket érint, ugye középiskolában a 9. évfolyamon is. Ez biztos. Tehát most itt mindenki előtt mondom, ha lesznek ebből problémák, nem térhetek el ettől, csak is szigorúan a törvény szövegét alkalmazva lehet ezt betartani. Tehát a heti 5 testnevelés órának meg kell lenni, hogy az abból 3 biztos, hogy tanrendben, némelyik osztályban 4 órarendben lesz, az 5-re pedig lehet, hogy majd délután kell visszajönni, vagy pedig aki igazolt versenyző és
iskolai sportkörben tevékenykedik, ő kaphat ez alól, illetve nem is felmentés, hanem ő ott teljesíti. Még minket is fognak ebben a tekintetben ellenőrizni. A keret tanterveket úgy ígérték, hogy meg lesz szeptemberre. Hát nem lett meg, mondták, hogy majd október közepe felé várjuk. Azok a tavalyi év végén megjelent az új köznevelési törvény. Ehhez ugye, aki ilyen paragrafusokkal dolgozik, tudja, hogy végrehajtási rendeletet kellett volna kiadni. Részben megjelentek, de azt mondták, hogy a szeptember 15-e körül jelenik meg. Hát ez is mutatja, hogy nem olyan, ez a nagy átalakítás, ez nem olyan egyszerű. Másik nagy változás, ami csak a fenntartót érinti, és nagyon remélem, hogy se gyermekek, se szülők ebből nem fognak tapasztalni semmit, hogy január 1-től állami fenntartásba kerül az iskola. Ne is tessenek kérdezni semmit, mert én sem tudok róla semmit, hogy ez mit jelent. Olyan lehet, hogy csak egy tollvonás, és akkor egy ideig tud tovább, de az biztos, hogy állami fenntartású intézmények lesznek. A tanévrendje szeptember 3-a ma van az első nap, utolsó tanításnap június 14-e péntek. És a tavalyival ellentétben idén csak 182 tanítási napot kell teljesíteni a gyerekeknek, tavaly 183 volt. Hát a kicsinek is örülni kell, azt is értékelni kell. Az első fél év 2013. január 11-ig tart, utána egy héten belül fogjuk kiadni a félévi értesítőket. Az iskolát december 31-ig továbbra is Lövő, Nemeskér, Bölcsely, Nagyló és Simaság községek társulása tartja fenn. A tanári kar személyi összetételében a tavalyi év végéhez képest változás nem történt. Néhány beosztási csere történt, így például az első osztály osztályfőnöke, Németh Anna Mária, az első osztályok létszáma 12 fő. Gyorsan elmondom a létszámot és az osztályfőnököt. Második osztály 19 fő, osztályfőnök Németh Szilvia. Harmadik osztály 13 fő, osztályfőnök Kontorné Németh Márta. Negyedik osztály 18 fő, osztályfőnök Nagyné Tóth Veronika. Ötödik osztály 21 fő, osztályfőnök Dugár Györgyné. Hatodik osztály 16 fő, osztályfőnök Horváth József. Hetedik osztály 27 fő, ugye? 26 fő, osztályfőnök Rákócziné Tapolcai Anita. 8. osztály 22 fő, osztályfőnök Ősz Róbertné. Ez összesen 147 fő. Tehát 147 fővel, épp a 2-3 évvel ezelőtti létszámokat néztem meg, akkor éppen 3 évvel 146 volt, tavaly 153. Tehát ez a jövő első, illetve a kifutó 8. osztályosok létszámában változik. Kedves első osztályosok! Engedjétek meg, hogy még egyszer köszöntsenek benneteket, és hadd kívánjam azt, amit a szüleitek is biztos nagyon szeretnének, hogy játszva, boldogan, és sok-sok élménnyel gyarapodva sajátítsátok el azt, amit Panni néni fog nektek tanítani. Én csak azt kívánom, hogy amit a Panni néni mond, azt fogadjátok meg, higgyétek el, a többi diáktársatok és a többi tanárnéti is segíteni fog ebben. Az a szépen felújított hátsó épület emeletén lesz majd az osztályotok, lehet, hogy már voltatok fönt. Én szerintem semmiféle tárgyi akadálya annak, hogy ti itt jól érezzetek magatokat és tudjátok tanulni, nincsen. De hogy ne feledkezzünk meg az óvónénikről és a dajkákról, én külön köszönöm nekik, hogy 3 éven keresztül nem az iskola számára, már az élet számára és a gyerekek érdekében nevelgettek benneteket. Úgyhogy köszönjük az óvónéniknek és az óvodának. Az első osztályosok szüleit kérem, akinek van idősebb gyermeke, annak ez biztos, hogy nem új. Bármikor bizalommal forduljon az iskolához. Első a tanítónéni, hogyha úgy gondolják, hogy mással is meg szeretnék beszélni a problémát, a tanári kar többi tagja is, és én is, és szinte minden időben
készek vagyunk fogadni a megbeszélés érdekében, illetve a gyerek érdekében, amit szeretnének mondani. Hogy emlékezzetek a mai napra, kérem, aki vallja a nevét, az jöjjön ide ki hozzám, és én át szeretnék adni egy emléklapot a mai nap emlékére. Hangosan mondom majd. Tehát meg is ismerjük azokat, akik közöttünk fognak tanulni. Balogh Jennifer Eszter. Balogh Cynthia. Bencsik Sándor János. Bende Laura. Dr. Claudia. Enzső Gergely. Galavics Dorina. Gőce Krisztián. Szabó Zsófia. Nem kell itt minden napos testnevelés. Szlávi Hanna. És hát nem csak az első osztályban, hanem második osztályban, más osztályokban is jöttek új tanulók. Bende Olivér, második osztály. Németh Barbara, negyedik osztály. Mikó Rebeka, ötödik osztály. Martocsán Brigitta, 7. osztály. Olasz Petra, 8. osztályos lap. Pár szó a felsőbb évesekhez. Ti már ismeritek az iskola szabályait, házirendjét, és hát azokat a normákat, ami szerint itt viselkedni kell. Kérlek benneteket, ez főként a 8. osztályra vonatkozik, akinek ez az év meghatározó lehet a további életét tekintve, hogy tanítók és a tanárok útmutatásával legyetek szívesek, úgy dolgozzatok, hogy a fél évkor és az év végén azért a képességeteknek megfelelő eredmény szülessen és kerüljön be az értesítőbe, illetve a bizonyítványba. Kedves 8. osztályosok, ti nem magatok választottátok azt, hogy most 8-asok lettetek, hanem folyamatos tanulással jutottatok el ide. Ezt a folyamatos tanulást nem lehet csak úgy abba hagyni azért, mert én 8-as lettem, mondjátok ezt magatok, vagy
Azért, mert most már ide jutottam, most már nem kell, ellenkezőleg éppen most kell tanulni, és hadd hívjam fel a figyelmeteket arra, hogy a félévi eredménye az mindenkinek rákerül felvételi lapján. Tehát nagyon sokszor fogjátok ezt hallani, hogy édesfiam, édeslányom, a féléves bizonyítványod alapján fognak felvenni a középiskolába. Úgyhogy kérlek benneteket, hogy akár kettőzött erővel és szorgalommal tanuljatok és teljesítsetek itt az iskolában. A szülők felé azt tudom mondani, hogy ami eddig az iskolának pozitív értéke volt, azt igyekszünk megtartani. Ugyanúgy meg lesz az a sok szakkör, sportkör és egyéb pedagógiai programban leírt esemény a 6. osztályosok erdei iskolájától a 2. osztályosok úszó tanfolyamáig, amit a program tartalmaz. Biztos, hogy majd január 1-től nehezebb lesz előkeríteni a reálvaló anyagiakat, de én személyesen a magam nevében is ígérem, hogy mindent meg fogunk tenni, hogy a gyerekek azok ne sérüljenek. Ugye más az, amikor mindenkinek ugyanannyit adnak, és abból kell gazdálkodni, és teljesen más az, hogyha egy oktatást kiemelten kezelő önkormányzat biztosítja az anyagi forrásokat. Reméljük, mind a fenntartó által, mind pedig a különböző segítők, itt mondhatnám az alapítványt, a pályázatokat, de még magukat a szülőket is, segítségével ezeket mind meg tudjuk tenni. És még egyszer kérem, bármilyen problémájuk van, őszintén, bizalommal jöjjenek be. Most már elég hosszú tapasztalattal mondhatom, hogy a esetek 99,9%-ában mindent meg lehet beszélni, és mindenre lehet megoldást keresni. Egy-két nyári, illetve nem is nyári, hanem közérdekű információ. A bejáró tanulóknak ugyanúgy az iskolabusz közlekedik, ez január 1-ig 100%-ig biztosítva, mert az idei költségvetést tartalmazza. Bölcseiről indul 7 óra 20-kor, simaságják kiabálják, valahogy simaságról 7 óra 45. 7 óra 40. Igen, 7 óra 40, hivatalos idő, és 8 óra körül ér ide. Délután fél 4-kor indul az iskola elől. Mindenki, aki itt marad, annak felügyeletet biztosítunk. A felügyelet, most mondom, annak a néhány bejárónak, aki saját maga szokta eldönteni, hogy maradok ezen a napon, illetve nem maradok ezen a napon, amennyiben itt marad és az iskola busszal megy haza, nincs szabad tengés-lengés az iskola udvaron, hogyha részt vett az adott sportkörön, szakkörön, utána vagy a napközibe, ha alsós, vagy pedig a felsős tanulószobára be kell vonulnia, és felügyelet alatt kell lennie, ugyanis felügyelet nélküli gyermek szabadon tanítási időben nem lehet, nyitvatartási időben. Hitoktatás. Nem változtak hitoktatóink. Hölbei Lászlóné, Csámpai Norbert plébános úr fogja oktatni a katolikus hittant, az evangélikus pedig Kőce István elköszön. A mai napon, még mivel az első 2 óra osztályfőnöki óra, nem lesz hittanóra, kérem, hogy a hitoktatással kapcsolatos problémákat közvetlenül a hitoktatókkal beszéljék meg a szülők. Ennek a rendje természetesen az órarend függvényében, főleg az evangélikus hitoktatás az még változhat. Tankönyvhelyzet. Hiányzó könyvek csak tartós könyvek, amiket a szaktanároktól fognak megkapni a gyerekek, hogy ebből a szempontból ez az iskolai kezdés rendben. Napközi és menza. Már a mai napon biztosítunk étkezést, aki eddig a tankönyvosztás folyamán nem jelezte, hogy gyermeke 3-szor, illetve 1-szer fog étkezni, továbbra is a vendéglátó, tehát a héttörpe vendéglő, illetve a jövői vendéglő fogja biztosítani szerintem egy megfelelő színvonalon és jó színvonalon az iskolai étkezést. Azok kérem az osztályfőnöknek jelezzék, akinek nincs itt a kedves szülője, és tudja, hogy ő is szeretne menzás, illetve 3-szori étkezős lenni, akkor legyen szíves szóljon az osztályfőnökének, hogy most 9 óra körül át tudjunk
jelezni a vendéglőnek. Én most röviden, mert úgyis rövidre akartam fogni, nem is szeretnék többet mondani. Ez a kis változtatás talán arra jó, hogy nem kell kétszer felvonulni ide az iskolába, hiszen voltak olyan alsós osztályú, főleg ahol a szülők még az első napon is elkísérték a tanulókat, és a nagy melegre való tekintettel, ami volt itt a nyáron, talán kellemesebb idő van így a reggeli órákban. Úgyhogy ezennel a 2012-es 13-as tanévet megnyitom, mindenkinek jó munkát kívánok, kérem szépen az első osztályosok megkezdésével vonuljon mindenki az osztályfőnökével az osztályába. As I smooth as I move, cause that's what they say, but I can't prove. So turn it up again and watch me move to the groove. As we get close, you whisper Coco, I hold you in my arms and you say Jumbo. Scream and shout, turn and say Colombo. Now I gotta go, so Coco. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, feel my heart and make me happy. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Hey, oh. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Hey, oh. That's the way I treat a girl, kinda smooth too, cause there's one man that you and that's me. See, so let me show you around while you sip your TG. But no coca loca boom while I take a peeling. When I hold my baby, she say I do it nice and I like my chicken with rice